Ki azt, hogy fehér? Fehér! Ki azt, hogy tesó? Tesó! Ki az, hogy nyadapuncim kandisznó? Nyadapuncim kandisznó! Jenny pisztolyt ránt! Jenny pisztolyt ránt! Pisztoly van nála! Jenny-nél pisztoly van! Jenny pisztolyt ránt! Fuss hát, fuss, mielőtt a fájdalom beüt! Nyugi, kislány! Ne! Hey, gyere vissza! Hey, fogd meg! Fájdalom beüt! Fogd meg! Maradj nyugodtan, kislány! És bárcsak egyszer az én mellemre kakálna egy igazi férfi. Na hát, ez botrányos! Ez felháborító! A te melledet még soha senki nem szarta le. Megtennéd? Megtisztelő, hogy rám gondoltál. Mali, megfognád a könyvemet egy percre? Persze, miért ne? Én vagyok a filmben a csoki. Nekem csak vigyorognom kell és kussolnom, néha beszólni, hogy öcsém, anyád, ez nem semmi.